Sziasztok! Farkas Gergely vagyok a PC World-től, ez pedig a Samsung legújabb csúcskategóriás mobilja, a Samsung Galaxy S4. Első blikre és a monitorokról nézve nem sok különbséget lehet felfedezni az elődjéhez képest. Szinte ugyanaz a dizájn köszön vissza az idei modellen, mint a tavalyi év legjobbjának is titulált készüléken, a Samsung Galaxy S3-on. Ráadásul a mobilfogása is hasonló. Kicsit vékonyabb, kicsit könnyebb, de nagyjából ugyanaz, mint volt. Bánatunkra a vékonyka műanyag hátlap is megmaradt, de öröm az örömben, hogy az S4 kicsit tartósabbnak és rugalmasabbnak tűnik. Csillogó ezüstös mintázata és a készülék szélén végigfutó alumínium borításnak köszönhetően a prémium árcédula mellé végre a készülék prémium érzete is megérkezett. Az összeszerelés minősége bámulatos, vagy az is, hogy a dél-koreai gyártó mérnökei az 5 hüvelykesen nőtt kijelzőt egy S3 méretű házba gyömöszölték bele, és itt kezdődnek a különbségek. A Samsung Galaxy S4 1080p-s kijelzőjét Gorilla Glass 3 védi a sérülésektől, mely a specifikáció alapján 3-szor ellenállóbb, mint elődje. Hosszas használat során a mikrokarcok sajnos ezt a felületet is megtámadják majd, de ennyire nem is érdemes előre sietni, pláne hogy van mit mesélni a kijelzőről. A 441 ppi képpontsűrűségű Super AMOLED panel gyönyörű tűéles képet nyújt, és a magas ppi értéknek hála a Pentile Matrix zavaró hatásait szabad szemmel nem lehet érzékelni. További pozitívum, hogy az elődökhöz képest az S4 kijelzőjének a színhűsége sokat fejlődött. Emellett a kijelző színeinek vividitását 4 lépcsőben állíthatjuk. Például, ha valaki nincs oda a túlszaturált képekért, az válassza a professzionális fénykép vagy a film megjelenítési módot. Itt érdemes megemlítenem, hogy a kijelző körül szenzorok garmadája helyezkedik el. A készülék szempontjából az egyik legérdekesebb a gesztusérzékelő szenzor, melynek működését, ha engedélyezzük, anélkül adhatunk utasítást az S4-nek, hogy hozzá kellene érnünk a kijelzőhöz. Ezt a Samsung gerjeszcsőrnek nevezte el. Kezünkkel finoman hadonászva görgethetjük a weblapokat, átugorhatunk az egyik megnyitott oldalról a másikra, vagy a galériában is végigpörgethetjük a képeinket. Látványosnak látványos, de nem feltétlenül hasznos funkció. A Samsung mérnökei szoftveres oldalon más extrával is felpakolták a Galaxy S4-et. Lehetőségünk van fejbiccentéssel lapozni a weboldalakat, a készülék döntésével görgetni azokat, és miközben figyelünk, addig az intelligens képernyőzárnak hála a kijelző sem alszik el. Amennyiben pedig a Full HD kijelzőn megelevenedő videóról elterelődik a figyelmünk, az intelligens szünet megállítja a lejátszást, hogy egy másodpercéről sem maradhassunk le. A vezérlés tehát sok új extrát kapott, és mindezt mi sem mutatja jobban, mint a két ujjal könnyen előcsalható kontrollpanel. Tuningoláson azonban nem csak a vezérlés esett át. A Galaxy S4 kamera alkalmazása is tud jó pár meglepetéssel szolgálni. A megszokott funkciók mellett kapunk hangos kép, animált kép, dráma és radír funkciókat, illetve a 13 megapixeles hátrapi kamerával együtt az előlapi kamerát is működtethetjük. A jól megvilágított közegben készült képek minőségére igazán nem is lehet panaszkodni, azonban ha beltéri témákat lövöldözünk, a részletek kissé elmosódnak, és ez is megjelenik. Eddig még nem esett szó a burkolat alatt megbújó hardware-ről. Csúcskategóriás telefonhoz méltóan a Galaxy S4 csúcskategóriás komponenseket kapott. Odabent a jelenlegi egyik legerősebb szok egy Qualcomm Snapdragon 600 megoldás dobog, melynek 4 magas Krait processzora 1,9 GHz-en serénykedik. A rendszer 2 GB RAM-mal rendelkezik, mi pedig modelltől függően 16, 32 vagy 64 GB tárhelyet kapunk. Amennyiben ez nem volna elegendő, további 64 GB-ot pakolhatunk a telefonba a microSD bővítően keresztül. A hardware tehát nagyon rendben van, és ezt a szintetikus teszteredmények szintén alátámasztják. A mindennapos használat során pár kisebb akadás ennek ellenére bele lehet futni, de ez egyáltalán nem zavaró, és főleg az operációs rendszer számlájára írható. Az üzemidő hossza azonban gyakran bántó. A Samsung hiába pumpálta fel 2600 mAh-ra az akkumulátor kapacitását, az S4 egy erősebb nap után az esti órákban már töltőért kiállt. Mindezt összegyúrva elmondható, hogy a Samsung Galaxy S4 túlzottan nem változott házában, számos új funkció és technológia talált otthonra. A fantasztikus kijelzőt, a funkcióáradatot és a tárhely hatalmas bővíthetőségét a gyors processzorral egyetemben mindenképpen érdemes kiemelni. Ez volt a Samsung Galaxy S4 rövid bemutatója. Amennyiben további információra fáj a fogatok, keressétek fel weboldalunkat. Sziasztok!